Sziasztok! Szeretném felhívni a figyelmeteket egy izgalmas eseményre, amely Magyarország számára különösen fontos. 2024. július 1 és december 31 között hazánk az Európai Unió Tanácsának soros elnöke lett. Ez a pozíció nem csak egy megtiszteltetés, hanem egy kiváló lehetőség is arra, hogy bemutassuk Magyarország értékeit, és hozzájáruljunk az EU politikai döntéshozatalához. Az elnökség alatt számára fontos találkozóra és eseményre kerül sor, ahol lehetőségünk nyílik a közép-európai országok érdekeinek képviseletére és a regionális együttműködés